A stáb utasbiztosításáról az Egon Magyarország gondoskodott. Az ATV és a Színház és Filmművészeti Egyetem bemutatja Berec Péter filmjét. Isten hozott Manchesterben. Ji-hun Park története a munkatáborból a szabad világig. Jó estét kívánok, Berec Péter vagyok. Hogyha azt kérdezném önöktől, hogy miben mérik egy politikus sikerét, akkor valószínűleg azt válaszolnák, abban nyerte a választáson vagy sem. Ezt én magam is így gondoltam egészen hónapokkal ezelőttig, amíg meg nem ismertem Ji-hun Park történetét. Még most is előttem van a pillanat, amikor a koronavírus alatti lezárások közepette egy cikket olvastam a Reutersen, amiben az állt, hogy egy észak-koreai disszidens helyi képviselőnek jelentkezik Manchesterben, Bury térségében. Újra és újra végigolvastam azt a szöveget. Hirtelen azt hittem, hogy az én nyelvtudásommal van a baj. Egyszerűen nem értettem, hogy hogyan érdeklődhet valaki a demokrácia iránt úgy, hogy ő maga sosem élt benne. Ji-hun Park kétszer szökött meg a világ legelzártabb országából, onnan, ahol az emberi jogokat nap mint nap a földbe tiporják, és ahol az ember nemhogy másokkal, de még talán saját magával sem lehet őszinte. Az Egyesült Királyságban kezdett új életet a hosszú megpróbáltatások után. Most novemberben pedig munkatársaimmal közösen elutaztam hozzá Manchesterbe, hogy megismerhessem őt. Következzen most egy történet az élni akarásról, a reményről és az újrakezdésről. Igen, mi ünneplünk karácsonykor, és megajándékozzuk egymást otthon. Csak úgy, mint az angolok nagy része, Ji-hun Park és családja is hagyományos módon ünnepli a karácsonyt. Vagy inkább most már tényleg hagyományosan. Amikor először megérkeztem az Egyesült Királyságba, azt gondoltam, hogy az angolok kimennek az utcára, és ott ünneplik azt, amit ők karácsonynak neveznek. De nem láttunk senkit az utcán. Csak azt, hogy mindenki otthon ül és ünnepel a családjával. Szóval most már mi is ezt csináljuk. Ő is egyike annak az évi több 100 000 bevándorlónak, akik úgy döntenek, hogy az Egyesült Királyságban kezdenek új életet. Miss Park azonban nem azért hagyta el otthonát, mert itt a fizetésének 2-3-szorosát kereshetné. Az angolok elfogadtak minket, emberként tekintenek rám és a családomra ebben az országban. Hálás vagyok nekik, hogy boldogan élhetünk Manchesterben. Manchesterben járunk. Az angolok lázasan vitatkoznak arról, hogy Birmingham vagy inkább Manchester a legfontosabb város London után. A turisták nagy része a városban található stadionokért utazik ide, hiszen a világ leghíresebb foci csapatai közül 2 is itt található, a Manchester United és a Manchester City is. Sosem hallottam korábban az Egyesült Királyságról. Valóban? Igen, mert ahonnan én származom, ott sosem meséltek és tanítottak róla, csak Angliáról. Miss Park most már magabiztosan vezet engem körben Manchester belvárosában, november utolsó napjaiban. Nem csak a naptár mutatja a tél közeledtét, hanem a saját bőrünkön is meglehetősen érezzük azt. De hiába fújt a szél és esett az eső, Miss Park 2021 tavaszán állandóan házról házra járt. Így festő egy egészen más helyzetben, amikor politikával foglalkozik. Ezek a képek az egész világ sajtót bejárták, pedig látszólag semmi különös nincs bennük. Egy Angliában élő hölgy szavazatokat próbál szerezni a közeledő helyi választásokhoz, mindezt a Manchesterhez tartozó Bury városában. Csak hogy Ji-hun Park nem akárhol született és nőtt fel, hosszú utat tett meg, hogy ma már ezt a várost és az Egyesült Királyságot otthonának nevezhesse. Mi sosem mondtuk, hogy szeretlek, anya vagy apa. Miss Park Chongjinban, Észak-Koreában született. Az országban, ahol egyszerre férnek meg a látványos, fényűző mozgalmi felvonulások
és a mai napig rendszeres, nyilvános kivégzések, és ahol a családtagokat és a politikai hovatartozás mintsem az erős és őszinte szeretet köti össze. Észak-Korea népe Kim Il-sen elvtárs vezetésével hatalmas lendülettel megkezdte a szocializmus építését. Az 1950-től 53-ig tartó koreai háborúnak hivatalosan ma sincs vége. A felek csak tűzszüneti megállapodást kötöttek egymással. Valóban interkontinentális ballisztikus rakétát lőtt fel kedden Észak-Korea. Újabb rakétakísérletet hajtott végre Észak-Korea. Fenyen azt mondja, új korszak kezdődött, az ország készen áll a külső fenyegetések megfékezésére. Hiába beszélünk a világ legelszigeteltebb országáról, a rezsim gyakran ad hírt a fegyverkezési kísérleteiről. Van azonban, amiben lehetetlen betekintést nyerni. Például abba, hogyan és milyen körülmények között él a lakosság. Csak a disszidensektől szivárog információ, akik saját és a több generációs családjuk életét veszélyeztetve hagyják el az országot, majd évek múlva a tragédiák feldolgozása után képesek csak elmesélni saját történetüket. Így áll össze a sok kicsi puzzle darabból egy egész nemzet sorsa. Játszott önnel anyukája, amikor kisgyerek volt? Nem, ilyen sosem volt. Mi nem igazán tudtuk, hogy mi az a szeretet. Észak-Koreában sosem használjuk ezt a szót. Csak a köszönetünket fejezzük ki, de ezt sem mondjuk mindenkinek, csak a diktátoroknak. A Kim-dinasztia csaknem 77 éve uralja a koreai félsziget északi részét. Élén az államalapító Kim Il-sen áll, aki létrehozta a Juje ideológiát, ami a marxista, leninista szocializmus továbbgondolása, és már majdhogy nem egy vallási eszme is. Ezt vitték tovább az utódok, Kim Jong-il és Kim Jong-un is. Kivel harcoltok? Az ellenséggel, amerikaiakkal. És mi lenne, ha azt mondanám nektek, hogy én is amerikai vagyok? Engem is lelőnétek? Igen. Kicsiként általában háborús játékokat játszottunk. Télen sok hó esett, ilyenkor pedig hóembereket építettünk. Nagy orral és szemekkel. Ők voltak az amerikaiak. Majd elkezdtük hógolyóval dobálni őket, de olyan is volt, hogy leöntöttük vízzel. Aztán kiabáltuk, hogy hurrá, mi nyertünk! Tudják, hogy fegyverrel kell őrizniük az új világot. Észak-Korea harcos fiai elvonulnak szeretett vezérük Kim Il-sen elvtárs előtt. Tudják, hogy az amerikai imperialisták dél-koreai zsoldosai készen állnak a szolgaság és nyomor visszaállítására a felszabadult északi országrészeken is. Amikor gyerek voltam, azt hittem, hogy Észak-Korea a világ legjobb országa, és a szocializmus egy nagyszerű dolog, mert a kormány miatt folyamatos agymosásban volt részünk. Itt Manchesterben családi képeket teszünk a falra, de Észak-Koreában csak a vezetők képeit tehettük ki. A kormány havonta 2-szer oszt élelmiszercsomagot a lakosság számára, ami rendszerint rizsből és kukoricából áll. Hús, tojás vagy édesség csak az ottani ünnepnapokon jár. Egy kisiskolás és feleség napi 300 g, egy középiskolás napi 400 g, egy egyetemista napi 600 g, és egy munkás pedig napi 700-900 g élelmiszert kap. Ennyit lehetetlen beosztani, tartalékolni esélytelen. És történjen bármi, ha elfogy a fejadag, senki nem kaphat többet. Észak-Koreában az állam határozta meg, hogy mikor kaphatunk enni. De az 1990-es évek elején megállt az élelmezés, és azt mondták nekünk, hogy erről az amerikaiak tehetnek. Hittük, hogy a kormányunk megoldja a problémát, mert azt tanultuk, hogy Kim Il-sen maga a mindentudó hős. De semmi nem történt, semmi. Aztán 1994-ben Kim Il-sen meghalt, és ekkor mindenki sokkot kapott. Többen hozzám hasonlóan meglepődtek.
mert azt hittük, örökké fog élni. És hogy a vezetőnk sose halhat meg, de rájöttünk, hogy ő is csak egy ember, és nem Isten. Megtört a jég. Miss Park és családja is elkezdte feltenni az első kérdéseket. Majd jött az utód Kim Jong-il, de az élelmezési problémákat ő sem tudta megoldani. Minden egyes napunk úgy telt, hogy halott embereket, holttesteket láttunk az utcán, a vonatállomáson, mindenhol. Egy nap a nagybátyám jött hozzánk, és kiabált, hogy adjatok enni, adjatok enni. De amint egy kicsit is evett, csak egyre rosszabbul lett. 7 nap múlva előttem halt meg. Tiszta csont és bőr volt. Úgy nézett ki, mint egy állat. Alapvetően itt a 90-es évek közepéről kell beszélnünk, különösen az 1994 és 98 közötti időszakról. Ugye ez a nagy koreai éhínségnek az időszaka, amikor a becslések szerint valahol 1 és 3 millió között tehető a halálos áldozatoknak a száma. Óriási szórás van ezen a téren, vannak akik szerint csak 300 000-en haltak meg, és a felső határ az pedig valahol 2 és 3 millió között van. Nem nagyon tudjuk, hiszen nem látunk bele, hogy valójában mi történt Észak-Koreában. Annak is betudható ez, hogy közvetlenül előtte fölbomlott a Szovjetunió, a legfőbb támasza volt az észak-koreai gazdaságnak, és egyre kevésbé kapták meg azokat az élelmiszerszállítmányokat, vagy naftát, kőolajat, egyebeket, amiket korábban baráti segítségként a Szovjetunió nyújtott nekik. Ez Észak-Korea számára azért volt különösen fontos, mert az országnak a topográfiája olyan, hogy nem igazán alkalmas mezőgazdasági művelésre, körülbelül a területének 20%-a csak az, amely megművelhető, bevethető, akár rizssel, akár pedig másfajta gabonával, így például búzával. És akkoriban nagy szárazság és árvizek pusztítottak, elfogyott a szovjet segély, a kínaiakra hagyatkoztak. Úgy kell elképzelni, hogy voltak olyan régiói az országnak, ahol 7 óra alatt közel 90 centi csapadék esett. Tehát ebben az időszakban az Észak-Koreában amúgy is honos és évtizedekkel korábban bevezetett jegyrendszerben újabb szigorításokat vezettek be. Akkoriban a nemzetközi szervezetek szerint a létfenntartáshoz szükséges napi gabona fejadag, az kb. 600 grammot tett ki. Ez már 95 környékén csak néhány rétege kapta meg a társadalomnak, és 1998-ra ezt lecsökkentették központilag kb. 120-140 grammra. Hát összehasonlításképpen ez kb. 2 marék rizs, ezen nem csoda, hogy nem sokan tudták túlélni. Apám utolsó kívánsága az volt, hogy mentsem meg a testvéremet. Azt mondta, hogy el kell hagynotok ezt az országot. Egyre nehezebb kijutni az országból, hiszen Kínától függ a gazdasága jelentősen. Azt hiszem, hogy éppen április és június között olvastam olyan statisztikát, hogy a korábbi havi átlagnak az 1/100 része volt, akinek valahogy mégis sikerült kijutni az országból. És most csupán egy pillanat erejéig vissza a múltból a jelenbe. Egy tipikus vörös téglás londoni kertvárosi utcában sétálok. A szomszédok elmondása szerint csendes környék ez. De van itt egy ingatlan, ami bár kívülről ugyanúgy néz ki, mint a többi ház, mégis annál sokkal különösebb. Belátást nyerni lehetetlen, az ablakokat függöny takarja. Ez a londoni észak-koreai nagykövetség, az egyik leghíresebb és legmegdöbbentőbb disszidálás helyszíne. És ő Yang Jong-ho volt észak-koreai nagykövet, aki egyik pillanatról a másikra szökött meg a szigorúan őrzött nagykövetség épületéből. Bár a rezsim minden létező módon próbál védekezni a szökések ellen, mégis sokan a volt nagykövethez és Miss Parkhoz hasonlóan megpróbálkoznak a lehetetlennel, és a következményeket vállalva hagyják el az országot. Dél-Korea irányában nagyon nehéz átszökni, hiszen ott van a kb. 2-4 kilométer széles demilitarizált övezet. Ebbe az irányba nem jellemzőek a defektálások a déli országrészben, katonák részéről szokott ez előfordulni. Valóban inkább Kína fele, ugye ott a Yalu folyó választja el egymástól a két országot, ez azonban nem egy Duna méretű folyó, tehát ezen át lehet kelni. Ebbe az irányba jellemzőbb a dezertálás, vagy éppenséggel az emigráció, hogyha én szebben akarok fogalmazni, Kína irányába. Hiába volt dermesztő hideg,
Miss Park és testvére nekivágott a végtelennek tűnő hosszú útnak. Miután megérkeztek Kínába, emberkereskedelem áldozatai lettek. Miss Park kézről kézre járt, végül 5000 yuanért, az akkori árfolyamon átszámítva 240 000 forintért adták el. Ekkor látta utoljára testvérét, akit azonnali hatállyal visszatoloncoltak Észak-Koreába. Aki megvásárolt engem, nem fogadta el, hogy van egy testvérem. Azt mondta, hogy én csak téged vettelek meg, a fiú testvéred nekem nem kell. Erre az öcsém rám nézett, és azt mondta, hogy Ji-hun, menned kell, túl kell élned, majd én megbirkózom a saját utammal. Sosem adom fel a reményt, hogy egyszer újra találkozhassak vele. Próbálom kizárni a negatív gondolatokat, és csak a pozitívra gondolni. Bízom benne, hogy életben van. Igen. Becslések szerint 40-50 millióval több a férfi Kínában, mint amennyi a nő, különösen ebben a korcsoportban. Innentől fogva Kínában az elmúlt évtizedekben eleve felkapott lett, akár legális, akár illegális módon a feleségszerzés, de hát ennek az illegális oldala az pedig pont erről szól, amikor mondjuk Észak-Koreából átszöknek hölgyek, akkor ők nagyon könnyen az áldozatává válnak az ilyen feleségkereső vagy feleségfelkutató illegális szolgáltatásoknak. Nem mindig feleség, azt kell mondjam, hogy talán az még a jobbik eset, ugye, ahogy Pak asszony esetében is olvasni lehetett, őt például lényegében rabszolgasorban tartották, és dolgoznia kellett egy kínai férfinak, úgyhogy ez egy létező jelenség, de azt hiszem, hogy a teljes számot azt nem fogjuk soha megtudni. Ez a kínai férfi sosem tekintett rám és a hozzám hasonló nőkre emberként, csak rabszolgaként és szexmunkásként. Fel akartam adni az életemet, de egy nap felfedeztem, hogy terhes vagyok. Gyűlölet volt bennem, de leginkább magamra haragudtam. Aztán sokat gondolkodtam. A születendő gyerek lehetett az utolsó esély, hogy családom legyen. Ő jelentette a reményt. Ji-hun Park 9 hónapig rejtegette terhességét, mert félt, hogy abortuszra kényszerítik. Majd megszületett gyermeke Chol. Neve koreaiul vasat, erőt jelent. Chol hiába született Kínában. A birtokon ugyanolyan sanyarú sorsa volt, mint az Észak-Koreában születetteknek. Amikor a fiam 5 éves volt, egy este 10 óra körül 10 kínai katona érkezett a házunkhoz. Betörték az ajtót. Valaki a faluból feljelentett minket azt állítva, hogy ebben a házban egy észak-koreai él. Letartóztattak és a gyermekem előtt megbilincseltek. Valóra vált a rémálmom. Visszaküldtek Észak-Koreába. Jött a megtorlás, Miss Park munkatáborba került. Éjjel-nappal dolgoztattak minket. Cipőt sem viselhettünk, nehogy újra megszökjünk. Hiába volt mindenhol rengeteg kő és üvegszilánk. Mezitláb kellett dolgoznunk. Akkor is, ha a lábunk már vérzett. Egy nap a lábam gennyedzeni kezdett. Lázas lettem, de már nem éreztem semmit. Lába elfeketedett, sebei elfertőződtek, súlyos üszkösödés alakult ki. Az egyik őr azt mondta, hogy a táborban nem halhatok meg, de a táboron kívül már igen. Miss Parkot a tábortól messzire egy árvaházban helyezték el gyengélkedni. Itt találkozott egy úgynevezett brókerrel, aki felajánlotta, hogyha eladhatja őt Kínába, kiutatja Észak-Koreából. Ők azok az embercsempészek, akik foglalkozásszerűen, sok pénzért cserébe a halálbüntetést is vállalva csempésznek ki embereket az országból. A második szökésemnél az én döntésem volt, hogy emberkereskedelem áldozatává válhassak. Az járt a fejemben, hogy ez nem embernek való élet. Az állatoknál is rosszabbul és kegyetlenebből bántak velünk. A második alkalommal testileg és lelkileg is nehezebb volt a szökés. Mikor Kínába értek, embercsempészével közösen taxiba szálltak. A kommunista rendszerben a taxisok nem csak hogy sofőrök, de kémek is. Ha illegális migránst, különösen észak-koreaiakat találnak, egyből jelentik azokat a hatóságoknál, a kínai állam pedig pénzjutalomban részesíti őket. Ez a taxis is megérezte, hogy koreaiakkal van dolga. Az út során vallatni kezdte őket. Miután sikeresen megérkeztünk,
Az embercsempész azt mondta nekem, hogy megmentetted az életünket, mert te voltál az egyetlen, aki tudott kínaiul beszélni közülünk. Ha te nem vagy, minket visszaküldenek Észak-Koreába, egy koncentrációs táborba, mert a sofőr gyanút fogott. Hálából megengedem, hogy a kínai barátom házában felhívt azt a házat, ahol a fiad él. Azonnal elkezdtem tárcsázni a vezetékes telefonszámot. A fiam vette fel, hallotta a hangomat, de nem válaszolt, majd lerakta. Újra felhívtam, mondtam, Csól, az édesanyád vagyok. Majd később végre megszólalt. Anya, te vagy az? Az egész szoba elcsendesedett, kihallatszott a kagylóból a sírás. Ezt hallotta a bróker is, akinek szintén elcsuklott a hangja. Azt mondta, nem akarlak eladni. Te mentetted meg az életemet, most én akarom megmenteni a tiédet. Vissza kell menned a fiadhoz. És most újra London, avagy Ji-hun Park számára az újrakezdés városa. A világ egyik legnagyobb repülőterén, a Heathrow járunk. Ide érkezett meg Miss Park fiával együtt 2008-ban egy rendkívül hosszú út után. Hónapokba telt, de sikeresen megtalálta fiát Kínában, majd diplomáciai segítséggel telepedtek le az Egyesült Királyságban újdonsült párjával közösen, aki egyébként szintén észak-koreai menekült. Azóta még 2 közös gyermekük is született. Hát így szökött meg másodszorra, de immár véglegesen a világ legelzártabb országából. A megrendítő és nehéz beszélgetés után a Manchesterhez tartozó Bury városában sétálok Miss Parkkal. Ő most egy politikus, vagy hogyan nevezné magát? Nem igazán tartom magam politikusnak. Inkább a városom közéletével foglalkozom. Ji-hun Park munka mellett iskolába járt, megtanult angolul, rengeteg könyvet olvasott, és folyamatosan fejlesztette magát. Majd 13 évvel később a koronavírus járvány alatt elhatározta, hogy szeretné magát más szerepben is megmérettetni, itt Buryben. A múlt év mindannyiunknak nehéz volt a Covid miatt. Én is elkezdtem kivenni a munkából a részem, önkénteskedni, adakozni. Majd a helyiek, az angolok megjegyezték, hogy mi bevándorlók is mennyit dolgozunk értük. Ez nagyon jól esett. Örültem a visszajelzésnek, és elhatároztam, hogy megpróbálok még több embernek segíteni a lakóhelyemen. Councilor akartam lenni. Hiába sok munka, Miss Park nem nyerte meg a választást. Harmadik lett, de egyáltalán nem csalódott. Büszke vagyok arra, amit elértem, és jövőre újra meg fogom próbálni. Sosem bántottak meg azzal, hogy bevándorló vagyok, és nem mondták, hogy ne foglalkozzam politikával. Eleinte féltem tőle, de semmi ilyen nem történt. Maximum annyi kritikát kaptam, hogy voltak, akik szerint nem vagyok elég konzervatív. Miss Park minden erejével küzdött. Nem adta fel, majd mindent előről kezdett. Hát ezért a történetért utaztam el munkatársaimmal közösen Manchesterbe. Most mindent úgy csinál, ahogyan csak akar, és nem úgy, ahogy a hatalom elvárja tőle. Családi házok udvarában pedig most is ott lobog az angol zászló. Így fejezi ki köszönetét és háláját az angolok iránt, azért, hogy befogadták őt. De nem telik el új nap anélkül, hogy ne gondolna testvérére, és arra a sok millió emberre, akik mai napig annak a zsarnoki, elnyomó rendszernek a rabjai, amit úgy hívunk Észak-Korea.